Mennyire áruljak el olyan kulisszatitkokat? Mármint nyilvánvalóan nem annyira kulisszatitok. Árulj el, nyugodtan mondjad, ami eszedbe jut, és akkor majd legfeljebb ja, nem igaz. Az igaz. Mit akartam mondani? Ja, igen. Közben forog folyamatosan? Ja. Ismernem kéne téged. Egy kicsit beszélek arról, hogy hogyan szoktam egy új szerepet felvenni magamra. Ugye általában vagy a múltamban, vagy a baráti körömben, vagy a jelenemben esetleg szoktam keresni olyan jeleneteket, vagy olyan élményeket, érzelmeket, amik hozzákapcsolhatók ehhez a karakterhez, akit adott esetben most meg is formálok. És ilyenkor abból az emlékből, vagy abból az érzelemből táplálkozok, és megpróbálom megkapni, vagy megfogni azt a nagyon erős érzelmet, és felépíteni saját magamban, hogy a karakter is megtestesüljön. Ez általában nem szokott egyből menni, tehát folyamatosan ízlelgetem a karaktert, akár otthon, akár a tükör előtt, akár vezetés közben, tehát sokszor szokott lenni, hogy a forgalomban éppen vezetek, és akkor magamban mondom a szöveget, ott ízlelgetem, és lehet, hogy pont akkor találom meg azt a megfelelő hangot, vagy azt a megfelelő stílust, amit előtte kerestem. Igazából én úgy szoktam szöveget tanulni, hogy felmondom a telefonomra az egész darabnak a szövegét, ami azt jelenti, hogy tehát az összes szereplőjét. És ilyenkor ez vicces, mert elváltoztatott hangon szoktam felmondani mondjuk a női karaktereket is, valamilyen szinten egy kis stílust is belecsípve, és így sokkal jobban meg szokott nekem ragadni a szöveg, és ebből tök jól tudok már utána építkezni. Einfach gut.